TASZ hivatalosan 2010 tavaszán indította el Roma programját. Egyszerűen eddigre lett a helyzet annyira rossz Magyarországon a romák helyzetével kapcsolatban, hogy azt gondoltuk, hogy komoly emberi jogi szervezet nem mondhatja azt, hogy nem foglalkozik diszkriminációs kérdésekkel, nem foglalkozik a roma üggyel. Azt látjuk, hogy Magyarországon a mély szegénységben élő romák helyzete nagyon nehéz, lényegében jogfosztott állapotban vannak. Észak-magyarországi településeken, ahol terepmunkánkat végezzük, ott a jogállam az igen nehézkesen működik. Nagyon nehéz még az önkormányzathoz is erre a közmunkára bekerülni, hiszen úgy működik minden önkormányzatnál, hogy előnyben részesítik, aki nem roma. Azoknak találnak 8 órás állást. Vannak olyan iskolák, azt most nem is nevezem meg, ahol például 99%-ban cigány. De még ott is megvan, aki szegényebb, az beteszik kisegítő iskolába. Elkezdtek itt igazoltatni, és mondjuk megállítottak olyan bicikliseket, akik cigányok voltak, és olyanért büntették meg őket, hogy mondjuk kopott a gumija. És volt olyan mondjuk, aki nem roma származású volt, ugyanúgy ment biciklivel, és őt nem állították meg. Harmadjára, akkor megfogtak, akkor már abba tudtak belekötni, hogy a lámpírig, ja igen, meg a pedálban nincsen az a fény visszaveri. Azt látszott, hogy nem nagyon van Magyarországon olyan jogvédő program vagy szervezet, amely kifejezetten a hátrányos helyzetben élő roma származású emberek érdekérvényesítését segítené, és hát ez igazolódni is látszik a munkánk során. Kollégáim és én is járjuk a vidéket folyamatosan, heti nagyjából 100-150 munkaórát töntünk terepen. Nagyon-nagyon szükségét érzik a helyi emberek a mi segítségünknek. A Roma program alapvető célja az, hogy eszközöket biztosítani olyan emberek számára, akik a saját jogaikért ki szeretnének állni, akik érvényesíteni szeretnék azokat a jogokat, amik egyébként járnának neki, de valamiért valahol mégis elsikkad. Akkor érünk el mi igazán eredményt, amikor ezt már maguktól meg tudják tenni az emberek, akár a szervezetünk kihagyásával. Tehát mindenki legyen annyira képzett, kiművelt, jogérvényesítésben jártas és bátor, hogy ki tudjon állni a saját ügyéért, és ilyen módon ezt a metódust tanulja el tőlünk, az eszközrendszert tanulja meg használni, és merje is használni. Nekem a célom az, hogy független datasztó, és hát ne várjuk azt, hogy Pestről jön valaki, vagy nem tudom, hanem helyben mi erősödjünk meg, és akkor mit csináljuk a közösségi programokat, mit csináljuk a TASZ-pontokat, meg mindent, hogy helyben legyen. A Roma program helyi partnerekkel dolgozik. Különösen fontosnak tartjuk azt, hogy a roma közösségekből tudjanak kiemelkedni olyan szereplők, akik a jogvédelemben szerepet tudnak kapni. Jelenleg 19 Borsod megyei településen, valamint Gyöngyöspatán és Érpatakon van TASZ-pont, ami egy jogsegélyállomás. Ezt úgy kell elképzelni, hogy a helyi TASZ-pont vezető, aki a helyi roma közösségnek egy hangadó személyisége, vezeti a TASZ-pontot, általában az ő családi házában található meg a jogsegélyállomás. Ott van egy kompjúter, egy webkamera, egy szkenner és egy printer, és oda bárki bemehet az adott közösségből. Hétfőtől csütörtökig vannak nyitva ezek a TASZ-pontok, és 2-től 4-ig van ügyfélfogadás. Megkeres engem egy ügyfél, akinek mondjuk akármilyen jellegű problémája van, én leültetem a számítógép elé, ugye itt a kamera elé, és akkor Skype-on az ügyvéddel ők meg tudják beszélni a problémákat, az ügyvéd úr pedig elmondja nekik, hogy jogilag milyen lépésekre van lehetőségük. És mondjuk azt mondja, hogy mondjuk gépelni kell mondjuk például egy kérelmet, akkor én segítek nekik ugyanezt meggépelni. Van egy biztos pont, ahol tudják az emberek, hogy ők oda bemehetnek. Hogy van valaki, akinek ezt elmondhassák, és van segítségük. Én most érzem azt, hogy nem célcsoportként kezelnek, hanem partnerként ebben a közösségben. És akkor tényleg szabad kézzel mindenkinek nyújtva az, hogy erősödjen meg helybe és menjen. Hosszú távon úgy látom, hogy rájön az a hatóság, hogy igazából ő semmi más nem tesz, mint a jogait képviseli és érvényesíti, és ezért elkezdik békén hagyni. Erről is számos ilyen esetet tudunk, amely konkrét rendőrkapitányság mentalitása változott meg gyakorlatilag egy TASZ-pont működésével, bár hozzáteszem, hogy azon a részen 2-3 TASZ-pont is működik. Azt gondolom, hogy az emberek ezáltal, amióta ez működik, tájékozottabbak lettek, és tudják is használni azt, amit hallanak, vagy amikor egy igazoltatás megállít egy rendőr, akkor nem félelemmel fog ott állni, mert tudja azt, hogy ő neki mit kell mondania, mit kell csinálnia, vagy egyáltalán mire válaszoljon. Nem rögtön megijed és szó nélkül aláír mindenféle papírt, amit ő neki mondanak, elismer mindent, hanem igenis kimeri nyitni a száját, és ő is el tudja mondani azt, amihez neki joga van. Hát ez közhelyes lesz, de mióta TASZ-pont van, kicsit másabbak lettek a rendőrök.
egy jó pár hónapja itt olyan dolgok nem is történnek, mondjuk már nem büntetnek itt Sajóban azért, mert mondjuk kopott a bicikli, vagy éppen csak nem állítja meg azért az autós, mert cigány, látja, hogy cigány benne a sofőr. Az szintén tapasztalat, hogy akik a TASZ-pont működésében közreműködnek, azok idővel határozottabban tudnak fellépni másokért és a saját ügyeikben. Képzettebbek lesznek azzal, hogy meddig mehetnek el, mi az, amit tehetnek, és mi az, amit velük szemben meg lehet tenni. Illetve az eszközrendszer, még ha általunk is az első időben, de később már önállóan a rendelkezésükre áll. Tehát akár önállóan képesek médiába jutatni ügyeket, akár önállóan képesek egy beadványt megfogalmazni, vagy egy űrlapot kitölteni. Tehát mindenképp hatékonyabban fognak tudni eljárni, mint azelőtt volt, és ez nagyon fontos szerintem. Tudtam azt, hogy valakinek nincs igaza, de nem tudtam, hogy hova forduljak, mit csináljak. Ehhez képest most megtanultam azt, hogy van az internet, mit kell beütnöm, hol kell megnéznem, mit kell kivennem belőle, mit tudok használni belőle, és ha még mindig nem vagyok biztos, van egy biztos ügyvédünk, akit elérek, és ő elmondja, hogy jól gondoltam-e, nem-e, csinálhatom-e, mondhatom-e, és akkor biztosra megyek. Mi valóban partnerként kezeljük azokat az embereket, akik velünk dolgoznak, és az elejétől fogva világossá tesszük minden ilyen együttműködési kapcsolatban, hogy a roma közösségeknek is tenniük kell azért, hogy a dolgok jobbra forduljanak. Nagyságrendileg 300 ügyben kerestek meg minket a TASZ-pontokon keresztül, tehát nem számítom ide azokat az eseteket, amikor telefonon kérnek segítséget. Körülbelül 45 ügyben vállaltunk jogi képviseletet, 28 ügy van ezek közül még folyamatban. Amivel mi foglalkozunk elsősorban, az a hatósági diszkrimináció, és igyekszünk olyan ügyeket kiválasztani azok közül, amelyekben minket megkeresnek, amelyek megjelenítik azokat a problémákat, amin mi változtatni szeretnénk, vagyis azokat a problémákat, amik a mi megítélésünk szerint a mély szegénységben élő romák mindennapi életét megnehezítik, és ezekben az ügyekben ingyenes jogi képviseletet nyújtunk. Több ügyben sikerült már elérnünk azt, hogy felmentsék az ügyfelünket, vagy megszüntessék vele szemben az eljárást. Ezek olyan ügyek, amelyekben a mi megítélésünk szerint azért lett alaptalanul megvádolva az adott személy valamely bűncselekmény vagy szabálysértés elkövetésével, mert roma származású, és ezért más megítélése leesik, mint a nem romák. Az egész társadalom célcsoportja a programunknak, hiszen nagyon fontos eleme a programnak az, hogy megpróbáljuk láttatni azt, hogy élnek a mély szegénységben a romák, hogy miért élnek úgy, ahogy élnek, és ezen keresztül abban bízunk, hogy esetleg tudjuk csökkenteni az előítéletesség mértékét is. Nagy hangsúlyt fektetünk a programon belül a kommunikációs tevékenységre is. Ez egyrészt abban áll, hogy operatőr kollégánk kíséri a terepmunkásokat, és videóra veszünk eseteket, ügyeket, helyzeteket. Ezekből rövid filmeket készítünk. Továbbá rendszeresen visznek magukkal az útjaikon a terepmunkásaink újságírókat, és igyekszünk az ő figyelmüket felhívni adott ügyekre. A média az látszik, hogy kevéssé számol be ilyen helyzetekről, tehát hogy általában nem ebben a kontextusban jelennek meg a mély szegénységben élők, hanem teljesen más megközelítésben. Ha az emberek nem tudnak róla, hogy mi a probléma, akkor javítani sem tudnak rajta. Mi nem azt mondjuk, hogy bárki, tehát nem felelőssé teszünk ilyenkor embereket, és nem az a célunk, hogy rájuk bárkire is ráhúzzuk a vizes lepedőt, hanem az, hogy felmutassuk azt a problémát, amin feltétlenül változtatni kellene ahhoz, hogy a társas együttélés megvalósulhasson. További nagyon fontos része a programunknak a közösségszervezés. Ez azon a felismerésen alapul, hogy nem elegendő a klasszikus értelemben vett jogvédelem. Szükség van arra, hogy megerősítsük a helyi aktivistáinknak, a TASZ-pont vezetőknek a szerepét az adott közösségben, illetve az adott településen, és ennek érdekében felkínálunk számukra olyan programokat, amiket meghívhatnak a településre, és hogyha azt ott megvalósítják, akkor lehetőség nyílik arra, hogy a roma és a nem roma közösség közelebb kerüljön egymáshoz. Olyan dolgokat csinálunk ma Magyarországon roma jogvédelemmel kapcsolatban, amelyek nem csak itt számítanak egyébként újdonságnak, hanem a közép-kelet-európai régióban is. Ebben nagyon nagy erő van. Hiszünk abban, hogy ez középtávon képes lesz megváltoztatni a közösségek jelenleg kilátástalan helyzetét, és azt gondoljuk, hogy ha valaki a TASZ-t vagy a TASZ Roma programját támogatja, akkor a pénze igen jó helyre kerül. Ugye egy ember, legalábbis az én véleményem, a tettei és a cselekedetei alapján ítéljünk meg, csak azért, mert roma, azért semmiképpen. Vagy éppen német, vagy bármilyen származású legyen. És ugye ezért is
csinálom ezt a TASZ-pontot, mert a TASZ egy olyan civil szervezet, amely tényleg mindenféle nemtől, származástól és egyéb ilyen dolgoktól mentesen odáll az emberek mellé és védi a jogaikat.